Az utazó planetárium projektet két csillagás család üzemelteti, azzal a szándékkal, hogy a lehető legtöbb helyre elvigye és népszerűsítse a csillagászatot és a tudományt. Az előadásokat az ELTE csillagászati tanszékének és az MTA csillagászati kutatóintézetének oktatói és kutatói készítik. A látványos előadás során a diákok szórakoztató módon sajátíthatják el a csillagászat alapjait, árult el Szabó Ágoston, az utazó planetárium munkatársa. Vannak bevezető műsoraink, oldáskorban nyilván itt a bolygók, a csillagok, csillagképek, amik így nagyon-nagyon izgalmasak, és ezt egy mesében meséljük el, hogy egy tündér lány és egy manó fiú találkozik egy űrlénnyel, és beutazzák a naprendszert, meglátogatják a bolygókat, a holdat, egy kicsit a napot is megközelítik. Aztán az általános iskolásoknak van egy a naprendszerről szóló átfogó műsorunk, bemutatja az egész naprendszert, a nap keletkezésétől, a csillagok keletkezésétől kezdve, aztán ki is lép a galaxisból. De vannak nagyon specifikus műsoraink a holdkutatásról, marskutatásról, magáról a napról, a fényről, a távcsövekről, tehát nagyon sok műsorunk van. Változó, különböző nagyobb rendezvényekre is szoktunk járni, ott meg van adva, hogy az érdeklődők mikor, melyiket tudják megtekinteni. De általában mindegyikre sok érdeklődő szokott érkezni. Az érdekes nem mindennapi előadást egy felfújható mobil planetáriumi kupolában mutatták be a szervezők a gyerekeknek, így a csillagos ég csodáival és a szabad szemmel nem látható égi jelenségekkel is megismerkedhettek a résztvevők. Az előadások alkalmával betekintést nyerhettek az iskolások a csillagok életébe, és olyan információkhoz jutottak, ami alapján jobban megértették az univerzum keletkezését. A térhatású műsort a planetáriumi kupola belső felületén speciális technikával vetítve lehetett megtekinteni.